Boroztunk Cserépfaluban, a Bükkajai borgalériában augusztus 12-én. A 4 boros gazda annyi bort kóstoltatott velünk, hogy elvesztünk a részletekben. Sardonéval kezdtünk, ami száraz, fűszeres volt, de nekem sokkal jobban ízlett, mint a bogácsi vagy cserépi leányka. A barátaimnak a Cabernet volt a csúcs, de én továbbra is kitartok a zengő mellett. Ezzel zártuk a sort. A sajtkóstolás? A kecskesajtok, főleg az egri sajtmesteré, az nagyon finom volt, valami országos díjat is nyert vele. Tényleg kihozta a borok különböző aromáját. Megtanítottak ínyencnek lenni. Sőt, a borkóstolás után következett a bortúra, ahol még több bor volt. Erre már nem annyira emlékszem. De jövőre is megyünk, mert lesz folytatás. Legalábbis ezt ígérték, bár lehet, hogy az már zárt körül lesz.